Szalonevet lehemet járni! Szabad! Nem válaszoltak elég hangosan, lehet, hogy el kell mennünk. Szabad-evet lehemet járni? Szabad! Gyertek mi! Is tartsa egészségben, tartson és marasszon mindvégig örömmel. Mi sem azért jöttünk, hogy históriázzunk, hogy valamit réfás játékot indítsunk, sőt, hasznunk keresztvén, hogy csak dombérozzunk, hanem a Jézusról egy példát mutassunk. Nem tudjátok itten szállás nem adatik, hanem a városra, én nem fogadhatok, hanem a királyra, mostan Mucho.
Amen, vér Isten, kit magasztal minden, áldja meg kegyelmedet. Az Isten kedvéért, drága szent nevéért, hallja meg kérésünket. Mit akarsz én velem, mert nem vagy én félem? Beszéld, ha már dolgodat, hosszan szót ne folytass! Tőlem ez a válasz, végezd, ha már bajodat! Uram az Úristen, megáld mindenedben, csak fogadj be az éjjel. Az erős hidegben, szörnyű fergetekben, ne halljunk meg hidegben. Édes jó barátom, szoros a hajlékom, vannak sok vendégünk, nincs mód a szállásban, hanem fáradj abban, hogy próbáld meg arrébb is. Jaj, menjünk máshova, talán ez a gazda nem lesz ilyen mostoha. Hozzád, Uram, jöttünk mi is búsítani, hogyha méltóztatnál nékünk szállást adni, ez egy éjszakára meg fogjuk fizetni. Csodálkozom rajta, hogy szállod feltartod, és én tőlem kérsz szállást, mikor udvaromban, nagy úri házamban, jobbak szoktak megszállni. Uram, ez városban, majd minden utcákon házról házra eljártunk. Szállást nem találtunk, hideggel kell halnunk, ha nem könyörülsz rajtunk. Csak menj el, ne is találj! Sokat ne prézsitálj! Itt én vélem meg nem házunk, meg érted vendégünk! Kedves jó barát, én meg nem szoríthatom! S meg pénzed zacskódat, aranyos táskádat oldalon nem látom! Ó, elfordult itten, törvények tartása, nincsen Betlehemben Isten imádása. Nem adatik itten szegénynek szállása, csak a gazdagoknak van vagyunk vallása. Egészséggel gazda, nyisd meg az ajtódat, eresd be megszűkült te jó akaródat, ez világ urának éltető dajkáját, mert az utazásban nagyon elfáradott. Mert az utazásban nagyon elfáradott. Nagyon elfáradott. Egy szózatot hallom. Mostan az ajtómon. Mi legyen az oka? Bizonyal nem tudom. Jelen vagy-e szolgál? Jelen vagy-e szolgál? Jelen vagyok, uram, parancsolatjára.
mennyi sietséggel, kizörget ajtónon, így bátor nagy szívvel. Mit akarsz, barátom? Mondd meg, honnét jöttél? Ajtónkon így bátran zörgetni, hogy mertél? Augustus császár parancsolatjára jöttünk Názáretből a beiratásra, hogyha befogadnál ezen éjszakára, bizony megfizetné az egeknek, ura. Várakozz nekem, és mindjárt lesz jelentnek. Mi úgy élek vannak mostan a városban? Kommentált kis szolgám, nékem bizonyosan. Felséges királyom, olyan emberek jöttek a városba, hogyha... Na, így van, szolgám! Erik, gyorsan! Csinek! Erik, gyorsan! Siess! Ajtónkat bézzál! Senkit be ne erek! Szállásnálunk bizony magad most! Most nem kapsz! Város utcáinál bárra meg is vagy! Kemény kősziklához hasonló nemzetség, hogy lehet uradhoz így szörnyű dühösség? Még pogánynál is van engedelmesség, hát hogy nincs te nálad, uradhoz kegyesség. Kedves atyafia, szállást nem adhatok, hanem egy kis helyet mindjárt mutathatok. A városok kívül vagyod egy kis szálló, oda szokott szállni a jövőjét szálló. Szerelmes jegyesen már mire jutottunk, az egész városon szállást nem találtunk. A városon kívül mondanak egy istállót, oda szokott szállni a jövevény szálló. Nem bánom szerelmem, menjünk el hát oda, csak szálljunk meg ottan, csak szálljunk meg ottan. Thank you.
ébren voltam. Hirtelen valami szép nótát hallottam. Felkeltette róta, talpra ugrottam. Ki lehet, mi lehet, azon tarakodtam. Még a csillagok is látszra kerekedtek, mint hogyha sziklát hányna szeme az embernek. A nyár széjjel szalad, nem tudom mi baja, ugrik, szökik, játszik, apraja is nagyja. De én csak azt mondom, valami lesz ebből, senki ki nem veri ezt az én fejemből. Gyere be, bajtás! Adj Isten jó estét! Már én is itt vagyok. Új dalat Csubámot. Száz lyukat mutatok, melyből kitetszik, hogy én jó pásztor vagyok. Farkastól nem félek. Nem messze szaladok. Tehát egyszer mégis elhagytam anyáját, mert egy csodálatos, hatalmas fényességet láttam. Talán ettől? Gyönyörűen szólott, szárnya is volt neki, ruhát a te is, de csillaga volt neki. Megértem tőle. Mit akar? Kérdeztem. De ő deákúszolott, így hát nem értettem. De tudom, hogy szép volt, ilyet még nem láttam. Pedig a jó hoknál is már ezer meg ezer éjszakát hátra. Hát kenyeres voltás, hol veszel te ritka az? Tudod, hogy én elhagyni nem szabad. Ha nekem a nyárját őriznem kell, egyik szemem alszik, a másik meg figyel. S ha észreveszem, hogy a farkas kullog, furkos fogom már jól a bőrére, szinta! Ha jó pásztor vagy hát, el ne hagyd a nyájad, mert különben öreg apán megbuhítja hátad. Nem azért raktam el, hanem egy kis érzek, úgy rám érzek, hogy a lelkem is leszje. Hol az a kísértek? Hadd üssek jót rajta, szinte repedjen meg! Gúnyájának rajtja! Kuckóba való vagy te! Nem anyám jönni! Hol a vigyél a kísértetekkel jössz most idelni? Vigyázz, hogy velem fejjel te cserél, az enyém most is tanulom valami borseprővel. Vigyázz, valamiképp fölletünkesszenek. Talán bizony, arra a fára. Arra bizony, templom karácsony fájára. Kecskés pajtás meg hallgatta. Jaj, kecskés pajtás. Nyakos edélyel, kezeit fájtatja, lábait nem bírja. De ha mi füttyentenék egyet, jó juhász szokódjára, mindjárt jönne a szíve fájdalmára. Fogja. De csak te elnéken, ma, pecsanya, éjszakára, és manyáska. Thank you.
kettőtől a hossza, három a szélessége. Nem jól van te, csúnyába szélesebb kell, mint hosszabb. Miért még egyszer? Ötször, hogy ne kelljen többször. Három a hossza, kettő a szélessége. Nem azért járt, amit hat évig a KSZ-be. Thank you.
nem vagyok kis Jézus született. Inkább leteszem a fejem a földre, és alszom, míg a hajnalcsillag föltetszik az égre. Várjál, öreg! Hát, a kis Jézus, ha meg húfekszik! Húfekszik,
szerint ne levitt példánkat, miként Krisztus Jézus hongyos istállóban, születes kétetett a hideg jászolba. Nincsen. Ezres is jó vele. Tessék ideadni, hadd ballagjunk vele. Áldás, békességet kívánunk, a közel lépő új esztendőre.